So I wanted to send my greetings to everybody. Svájcból köszöntök mindenkit, és innen üdvözlök mindenkit. Ma este egy kis gyakorlással fogunk kezdeni. Azok, akik tudják, hogy hogyan kell a 9 tisztító légzést végezni, azt végezzék el, legyenek kedvesek. Akik nem tudják, hogy kell ezt csinálni, lélegezzenek mélyen, és érezzék a kapcsolatot a szanga tagjaival mindenfelé a világon. Tehát a 9 tisztító légzést végezzük el éppen. Just feel this sense of openness in the 3 channels in the center of your body. A 3 csatornában érezzük a nyitottságot. There's more a sense of openness, and there's an awareness of that openness as like a beam of light.
Nem csak a nyitottságról beszélünk, hanem a nyitottság tudatosításáról is, mint hogyha egy fénycsóvát látnánk, és csatlakozzunk ehhez. És pihenjünk bele ebbe a kapcsolódásba. Bring your attention closer to your heart, open place, feel the sense of devotion to the all enlightened beings, the lineage, the master. Érezzük az elköteleződést. We sing Guru Yoga one time. A mesterek felé. Ask, please help me, jogát fogjuk elénekelni egyszer. To overcome all our obstacles. To realize one's true nature as a Buddha. Azt, hogy segíts minket, segíts engem, hogy minden akadályt le tudjunk győzni, le tudjak győzni. To discover all one's potentiality, az igaz természetünket, to enrich one's own life, Buddhát, and benefit others. Hogy mindenki felismerje a saját potenciáját, a saját életének jobbá tételéhez, és azért, hogy mások javát is szolgálja. Feel this prayer to help me, bless me, to recognize my own true nature as a Buddha. Érezzük, ahogy ez az ima segít abban, hogy felismerjük saját magunkat, mint Buddhát, az igaz természetünket. Now for a moment, bring your full attention to the stillness of your body. Most egy pillanatra akkor figyeljünk a testünk elnyugodottságára. Be fully aware of the stillness from the sole of the feet to the crown. Feel that Legyünk teljesen tudatában a testünk elnyugodottságának, egészen a talpunktól a koronánkig. Érezzük ezt az elnyugodottságot, és kapcsolódjunk hozzá. Pihenjünk bele ebbe a kapcsolódásba.
also be aware that you are not alone. The cyber És sangha, legyünk tudatában annak, hogy nem vagyunk egyedül. we are participating in the stillness. A kiber szanga mindenfelé a világon részt vesz ebben az elnyugodottságban. Breathe deep, not hold your breath. Lélegezzünk mélyen, és ne tartsuk bent a lélegzetünket. Gradually be aware of inner stillness, a stillness of your being. Majd fokozatosan legyünk tudatában a belső elnyugodottságunknak, a létezés elnyugodottságának, egy olyan elnyugodottságnak, ami nem attól függ, hogy nem mozgunk. Now be aware of the silence of your speech. És most legyünk tudatában a beszéd csendjének. Hear the silence. Érezzük ezt a csendet, halljuk ezt a csendet. És kapcsolódjunk ehhez a csendhez. Deep in that silence. There is a sense of deep peace in that. És mélyen pihenjünk bele ebbe a csendbe. Ebben a kapcsolatban mély békét találhatunk. And gradually be aware of inner silence, a deeper silence. Majd fokozatosan legyünk tudatában a belső csendnek, egy mélyebb csendnek. Silence
a létezésünk csendjének. Egy olyan csendnek, ami nem a hangtól vagy a hang hiányától függ. Now gradually be aware of the spaciousness of the mind or the openness of the mind. Fokozatosan legyünk tudatában a tudat terességének, vagy a tudat nyitottságának, mint például egy tiszta kék ég, egy kristálytiszta kék ég. Gradually be aware and rest in that inner spaciousness. Fokozatosan legyünk tudatában, és pihenjünk bele ebbe a belső terességbe, a létezés terességébe. As we rest in that inner stillness, inner silence, ahogy ebben a belső csendben pihenünk, ebben a belső megpihenésben, elnyugodottságban, csendben és terességben, ahogy ezt folyamatosan tesszük. For a moment reflect in your life, fokozatosan that egy pillanatra tekintsünk rá az életünkre, mélyen magunkba. Serving, helping, caring. És lássuk azt, hogy valóban fontos számunkra a szolgálat, a törődés. Caring for others, hiszen ez egy olyan valami, amire mindenkinek szüksége van. A másokról való gondoskodás. Ez mindenkiben megvan. Some people have recognized it earlier, not lost it, cultivated. Vannak olyan emberek, akik ezt hamarabb felismerték már, nem vesztették el. Dolgoznak ezzel, és az életüket úgy élik, hogy segítik a másokat, szolgálják másokat. És vannak olyanok is, akiknek ez megvolt, de elvesztették azt. Vagy megvolt, de nagyon nehéz, és botladoznak ebben is. Nehéznek találják ezt. Bármilyen szituációban is vagyunk. Ez az a pillanat, és ez egy ajándék számunkra, mindenki számára, hogy most a saját életünkre rá tudjunk tekinteni, őszintességgel, bátorsággal. How am I doing in serving others?
hogyan szolgálom másokat? Hogy megy ez nekem? How am I doing in this deep, beautiful quality of compassion which is all within all of us? How much that is alive, active? Ezt az együttérzést, ezt hogyan jelenítem meg magamban? And know that we are all supporting each other this moment. Reflect that. És tudjuk azt, hogy ebben a pillanatban mindannyian segítjük egymást. Minden kiberszanga tag a világ szerte segíti egymást. First, look at what are the things that you do to serve others. Others could mean először is nézzünk, tekintsünk rá arra, hogy mit teszünk azért, hogy másokat segítsünk. Kik ezek a mások? Lehetnek ezek a mások a családunk, a szüleink, a rokonaink, barátaink, szomszédaink, strangers, egy csapat, aminek a tagjai vagyunk, needy people, akár idegenek, olyanok, akiknek szüksége van a segítségre. What are the things that you do? What are the things that Mik azok a you dolgok, feel it's amiket important to do teszünk this moment ez in ügyben? your life, and you have been doing it? Mik Particularly azok a those, dolgok, the one which amiket you put most a lot of time, az életünkben energy, úgy effort. érezzük, hogy fontosak ez Look ügyben. at closer. És kifejezetten gondoljunk azokra a dolgokra, amikben sok energiát teszünk. Nézzünk ezekre a dolgokra rá közelebbről. It got to be important because you spent a lot of time, energy, effort. Valószínűleg ez egy fontos dolog, vagy fontos dolgok ezek, mert nagyon sok időt és energiát teszünk bele. So all the things that you do in the name of service are their spiritual practice. Tehát minden olyan dolog, amit csinálunk, teszünk ez ügyben, és Are amit úgy hívunk, spiritual hogy practice for szolgálat. you? Ez tulajdonképpen egy spirituális gyakorlat. Activities in your life help you Ez vajon spiritually spirituális gyakorlat grow? számunkra? Ezek a tevékenységek, amiket teszünk Are ez ügyben, these segítenek abban activity nekünk, hogy enrich your spirituálisan növekedjünk? Are these activity make a meaningful of Ezek your a life? tevékenységek gazdagítják az életünket? Are these Ezek a activities tevékenységek is adnak it értelmet fulfilling az your life? életünknek? Kiteljesítik az életünket ezek a tevékenységek? Are you able to help others through this activity? Képesek vagyunk másoknak segíteni ezeken a tevékenységeken keresztül? So just for a moment, stay close with these questions. Tehát egy rövid időre maradjunk közel ezekhez a kérdésekhez. Either it's yes, maybe, or not. Legyenek ezek a válaszok
igenek, talánok, vagy akár nemek. Or that you are losing energy. You Vagy netán are arról van szó, losing hogy inspiration. energiát vesztünk, You feel vagy conflict. inspirációt veszítünk, vagy úgy érezzük, hogy konfliktusban You vagyunk. feel pain, and sometimes you feel you are creating pain to others too. Netán fájdalmat Or you are érzünk, trapped in the pain vagy relationship. úgy érezzük, hogy másoknak is fájdalmat generálunk, vagy pedig fájdalmas kapcsolatokban ragadunk benne. You feel blocked, or whatever you are trying to do is not moving, it's feeling blocked. Netán blokkokat érzünk. As a work of Úgy community, érezzük, hogy amit csinálunk, az nem halad előre, hanem megakad. group. Például, hogyha egy csoportért teszünk valamit. In your profession, in your family, in a spiritual community, a community where you Ez volunteer. lehet például a munkánkban, blocked. spirituális csoportunkban, a családunkban, vagy egy olyan csapatban, ahova tartozni szeretnénk, hogy Or vagyunk. you feel something, Elakadásokat if tapasztalunk. there is no that one person, then everything will be fine. You feel one person Vagy is úgy really érezzük, hogy problem. ha az az egy ember nem lenne ott, akkor minden And you rendben feel lenne. you're so much Úgy focused on érezzük, that hogy person. egy emberrel van a gond. És úgy érezzük, hogy az a fókuszunk nagyon is arra az egy emberre irányul. Basically, this action of serving others triggers all your personal deep wounded pain. Hát tulajdonképpen ez a szolgálat, amit végzünk, coming out. ez minden mély fájdalmunkat előhozza. Előjönnek ezáltal. You are personalizing them. You think this thing has something to do with Személyesre a vesszem specific őket, vesszük person and a őket. specific situation. You Úgy think érezzük, sometimes hogy that has ezek a nothing to dolgok, do amelyek with you, you're feljönnek, egy completely emberhez okay. kapcsolódnak, vagy egy szituációhoz It's kapcsolódnak. about that person, it's about that És úgy situation. látjuk, hogy ehhez nekünk semmi Otherwise közünk, everything is hiszen okay. mi Are tökéletesen you seeing rendben that vagyunk, way? csak az a szituáció, és csak az az egy ember, az a probléma. Ahogy If you minden are rendben seeing van. that way, if Vajon you így have been látjuk seeing ezt that a way, dolgot? if you have been seeing that way for a long time, Hogyha így látjuk ezt a dolgot, vagy you láttuk már are így ezt a not dolgot, serving well. ne talán már régóta így Your látjuk service ezeket a is dolgokat, not becoming part of the spiritual biztosak practice. lehetünk benne, hogy nem megfelelően segítünk. És ez a Because there is segítségnyújtás, no ez a szolgálat, recognition. ez nem a spirituális gyakorlásunkat There is szolgálja, no awareness. hiszen nincsen benne felismerés, elismerés, There is nincsen no benne caring tudatosság. for others. There is more being caught up with one's own pain. Nincs benne a mások If that is iránti if there are cases like szolgálat, that, hanem then this leginkább a is saját the fájdalmunkban great vagyunk moment to beleragadva. recognize within Ha yourself. ilyennel találkozunk, akkor ez az a pillanat, hogy ezt most felismerjük magunkban.
So those of you who are more facing challenges in serving, tehát azok közületek, akik a szolgálat során különböző akadályokban, kihívásokba ütköztek, maybe you are too stuck in your pain, in your ego. Lehet, hogy arról van szó, hogy az egótokban és a fájdalmatokban vagyunk túlságosan beleragadva, és ez rólatok szól. És amikor valami rólatok szól, fájdalmatokról, az egótokról, sokkal nehezebb segíteni másokat. Tehát, ugye pontosan ezt mondjuk ebben a kifejezésben, hogy mások szolgálata, de ha a saját egónkba vagyunk beleragadva, akkor az saját magunkról szól, és nem másokról. Imádkozunk, segítsetek, felvilágosult lények, hogy meg tudjuk különböztetni a belső sebeket és konfliktusokat, a személyes fájdalmakat, vagy családi fájdalmakat, hogy felismerjük ezeket, és meg tudjuk különböztetni ezeket a fájdalmakat, és felismerjük ezeket, és tudjunk rajta dolgozni. És a saját fájdalmammal, saját magam tudjak dolgozni, és ne keverjem ezt mások fájdalmával. Can I do that? Can I deal with these situations within myself? Meg tudom ezt tenni, meg tudom ezt tenni. When it's clear enough, then saját magamban tudom ezeket a szituációkat kezelni. Hogyha képes vagyok rá, és amikor ezeket letisztáztam, akkor szolgálok mást, vagy segítem a családomat, a szüleimet, a barátaimat. What I'm trying to say here, can you see you get mixed up with things? Amit mondani szeretnék ezzel, hogy látjátok-e azt, hogy belekeveredünk ezekbe a dolgokba. Különösen olyan dolgokról beszélek itt, ami bennünk van. És személyessé teszünk olyan problémákat, amely másokról szól. És hiszen a belső fájdalmaknak valószínűleg hosszabb a története. Mint mikor elkezdtünk segíteni, hogy szolgálni másokat. Ez a saját történetünk az ennél valószínűleg korábban kezdődött. Képesek vagyunk-e tisztán látni ezt, és felismerjük-e ezt, elfogadjuk-e ezt, és képesek vagyunk-e dolgozni saját magunkon, és elismerni azt, hogy ez az én dolgom, az az én problémám, nekem kell ezen dolgozni. Majd azután tudok másoknak segíteni. Ha ezt megtesszük, ez a legmélyebb spirituális és személyes fejlődés. The inner personal and spiritual development inspire a belső személyes és spirituális fejlődés when you are serving others. Az akkor merül fel, amikor másokat szolgálunk, másokat segítünk. Bizonyos értelemben ezek egymáshoz tartoznak, ez a két dolog. Or can you see when you are in the service, can you see I am here to help? Vagy amikor szolgálunk valakit, látjuk-e azt, hogy azért vagyunk ott, hogy segítsünk.
Azért születtem ide, hogy segítsek. Azért vagyok ebben a csapatban, hogy segítsek. Azért vagyok ezen a világon, hogy segítsek. Ez nem rólam szól. Ez másokról szól. Mások szolgálatáról szól. Bármi, amit megtehetek, azt megteszem, hiszen hasznos vagyok. Mert ez másokról szól. És ezért fogom ezt megtenni. Hogy másokat segítsek, és nem azért, mert azt gondolom, hogy nekik mi kell. Például a gyerekekről, ha beszélünk. Mi az, amire nekik szükségük van, vagy mi az, amit mi gondolunk, hogy nekik szükségük van. Mire van szüksége egy csapatnak, egy csoportnak. Fontos. Nem biztos, hogy arra, amit mi gondolunk. Vagy például a szüleink, a szeretteink, mire van nekik valóban szükségük. És nem feltétlen arra, amit mi gondolunk. Ez róluk szól, és nem pedig róluk szól, és nem pedig rólam szól. Másokról szól. Ez másokról szól. Give me power and strength to able to see that it's about others, it's not about me. Azért imádkozunk, hogy legyen erőnk, hogy meglássuk ezt, hogy ez nem rólunk szól, hanem másokról. Work with that internally when I'm clear. Amikor rárövünk arra, hogy ez rólunk szól, akkor dolgozunk rajta, hogy ezt felismerjük. I am willing to work. That is a spiritual work. In the process of serving others, meglátjuk, they go together. Akkor dolgozunk ezen, és ez a spirituális munka azzal kapcsolatban, hogy másokat hogyan tudunk segíteni. Tehát az önmagunkon való munkálkodás, dolgozás, ez és a mások segítsége, ezek gyönyörűen passzolnak egymáshoz, kapcsolódnak egymáshoz. So whatever the situation that you are reflecting in your life, in your bármilyen szituációra gondolunk most a saját életünkből, just trying to egy saját személyes szituációra, things as clear as possible. És próbáljuk felismerni és meglátni a dolgokat annyira tisztán, amennyire csak lehetséges. Okay, so you can open your eye. So, I think in everywhere, azt gondolom, hogy mindenhol nagyon sok ember van, they do wonderful things, akik nagyon sok remek dolgot visznek véghez az életükben. Innately, do have us innately a caring for others. I think children have, mert belsőleg in some sense, everybody has that érzik azt, for the weaker, hogy szükség van arra, hogy gondoskodjunk másokról. Szükségünk van arra, hogy gondoskodjunk azokról, akiknek erre szüksége van.
where your upbringing is, education is, somehow és ez sok helyen we megtörténik, családban, csoportokban. discuss, reflect on that, or get teachings, or És practice, sokszor nem or beszélünk exercise. erről, és nem gyakoroljuk ezt. To get in touch with those innate, compassionate qualities, and És becoming aztán more violent, elveszítjük and so on and so on. ezeket a minőségeket éppen ezért, Others hogy hogyan is kell ezeket do carry on those megfelelően qualities csinálni. and do a lot of things. I mean, I know De nagyon there are sokanak so many megvannak people ezek a who do so minőségei, much és things rengeteg dolgot csinálnak, but at the same time, rengeteget segítenek. I see a lot of struggles, Ugyanakkor a lot nagyon of sok conflicts, problémát a lot és of konfliktust és For example, fájdalmat is sometimes I látok. hear stories where children trying to help parents. Például vannak olyan Deeply problémák, they hogy a want gyerekek to próbálják segíteni a their szüleiket. Legbelül They make szeretnék time, segíteni a They szüleiket. visit, they go there, Elmennek hozzájuk, And időt then töltenek velük, they do that meglátogatják frequently, őket. Ezt gyakran and teszik. sometimes it seems like they say, it's so hard, És, it's so hard. és néha azt mondják, hogy nagyon My nehéz. parents Ez nagyon nehéz. are very difficult people. A szüleim azok nagyon bonyolult My emberek. parent is, they don't listen to me. A szüleim nem They don't- hallgatnak rám. Just basically it's like a same collective family pain stories, nothing new. Tehát ez So tulajdonképpen that ugyanazok somehow a kollektív családi fájdalmak jönnek elő. Parent have to follow the rule. So it seems like Amikor a you're going there szülőknek as a teacher or you're going there as an kell instructor. figyelni, és úgy tűnik, mintha úgy mennénk oda a szülőkhöz, mintha valami tanárok lennénk, You vagy just valami kind of, instruktorok. when you És go néha there, csak you úgy said, kell oda mennünk, okay, I am hogy no more existence. mintha mi nem is Of course, that's not léteznénk. possible. Természetesen ez But így at nem least feltétlen I lehetséges, wanted to, de legalábbis No one. próbáljuk meg azt, for one day, hogy egy napra megpróbáljunk senkik lenni. just intentionally, just I wanted to be, it's not about me. Tehát Today is amit not ezzel about me. szeretnék mondani, hogy például egy nap legyen olyan, ami nem rólunk szól, nem magunkról szól. Mondjuk azt, hogy ez nem rólunk It's szól about most. you. Ez a nap most rólad szól, rólatok szól. What do you really like to do? Mi az, amit tényleg szeretnétek csinálni? What do you really want? Mi az, amit ti tényleg And szeretnétek? how you want it? Hogyan szeretnétek ezt? Somehow, whatever you're trying to plan for the day, can you completely Bármit is terveztek erre a bizonyos napra, meg tudjuk-e azt tenni, meg tudjátok ezt tenni, hogy az egónk eltűnik arra a napra, azaz láthatatlanok leszünk. Próbáljuk for meg. sure, it's much more fun. Biztos vagyok benne, hogy sokkal nagyobb Even though sometimes we öröm think lesz ez. I'm losing control, I'm losing Mert direction, sokszor azt I'm gondoljuk, losing, hogy all those things. elveszítjük But a kontrollt, elveszítjük az irányt. when the power is taken away by you with the force, it's not fun. Amikor elveszik erővel tőlünk a kontrollt, az nem jó. De hogyha kontrollt adunk másoknak, az egy nagy öröm. Tehát ha tovább tudjuk adni az erőnket, ha képesek vagyunk ezt odaadni, akkor az egy nagyon erőteljes dolog. Hogyha ragaszkodunk a hatalomhoz, erőhöz, és azt gondoljuk, hogy kontrollban vagyunk, akkor jellemzően gyengék vagyunk. Jellemzően valójában nincs erőnk, és így nem is fogunk tudni szolgálni. Tehát, hogyha itt a spiritualitásról beszélünk, és megnézzük a definíciót, akkor két dologról beszélhetünk. Az egyik az lenne, hogy egy folyamatban hogyan tudjuk magunkat kinyitni, megnyitni minél inkább. Hogyan látjuk a fájdalmunkat tisztában, és hogyan tudjunk dolgozni azzal a fájdalommal, hogyan tudjuk magunkat megnyitni, és ebből a nyitott térből hogy tudunk látni, és hogyan tudunk cselekedni ebből a szent terességből. És hogyha ez a szent teresség élő, ahonnan mi cselekszünk és adni tudunk, akkor ez nagyon fontos dolog,
az önzetlenség. Of course, it sounds like when you say selflessness, maybe it Ez lenne sounds az like a egyik weak, I ilyen don't dolog. know. But when Hát, you néha úgy hangzik az önzetlenség, hogy gyengeségnek tűnik. of yourself that way, De hát ez it's tulajdonképpen not a azt gondolom weakness, azt it's a jelenti, very hogy powerful, hogyan tudjuk liberating, átadni magunkat. És ez egy nagyon erős, nagyon very free. erős dolog, egy nagyon szabad dolog, és egy felszabadító dolog. When that space is there, that's Amikor ez a number teresség one jelen van, quality. You know, if ez you az compare that in the első sense of minőség, Buddhist philosophy, az a you can say legfontosabb about, minőség. some Hogyha a buddhista filozófiáról beszélünk, experience of például, shunyata, akkor ez partial egyfajta experience of shunyata. a sunyatának For some a people, for some részbeni people could be full, I don't know, I'm megtapasztalása. not able to judge. But at Valaki least lehet, hogy there teljesen is meg that tudja ezt peace tapasztalni, én there. ezt nem tudhatom, de legalábbis ott And van the second ez a fajta piece of teresség. that Ez az is egyik dolog, ez az egyik compassion. része ennek, a másik pedig caring az others. ez Caring együttérzés, a másokkal való törődés. So ability to care for others and ability to Tehát az a act for others, tulajdonság, hogy ability to have másokkal more törődjünk, fruitful és másokért tegyünk valamit. Results serving others as less as you exist. És minél inkább More tesszük ezt, fruitful annál it will be, for kevésbé, sure. és minél kevésbé az egónkat tesszük Because ezt, you are annál gyümölcsözőbb lesz ez a fajta able segítség, to amit nyújtunk see things másoknak, more clear, hiszen because sokkal it's inkább not tisztán about you, látunk so dolgokat, you are hiszen able nem to see rólunk szól what it is about the group, ez a a tevékenység, collective hanem goal. For megpróbáljuk example, egy an csapatcsoportnak az érdekeit nézni, vagy egy szervezetnek az every érdekeit nézni. organization has a mission. Például minden group szervezetnek has van egy missziója, egy Kind célja. of ultimate purpose of the group. Minden csoportnak van egy A végső family, célja. a collective joy. Például egy There's a családnak a collective közös meaning and öröm. purpose and mission. And if you És hogy mindig you are van egy able to ilyen közös focus cél. on that collective aspect Hogyha more képesek when vagyunk you are erre not a közös individualizing célra everything and personalizing fókuszálni, és everything nem pedig személyessé getting tesszük trapped azt, into your own personal pain és and nem then ragadunk you bele are a able to saját see that more fájdalmunkba, and act that more. Then there will be more akkor benefit képesek for sure. vagyunk látni ezt a célt, és cselekedni ezért. És sokkal több haszna lesz I'm not ennek. saying that we don't not I'm not saying that you should not get involved that way or you or we Én nem or azt mondom, for hogy sure, ilyen módon I don't mean to say that I don't sohasem, get involved in that way. sohasem avatkozzunk be, vagy én nem teszek But we need ilyet to be aware of személyesen, Whenever de that legalábbis tudatában kell lennünk, hogy ezt tesszük, és tudnunk kell, recognize amikor ez something, történik. you turn it around Fel kell very fast. ismernünk, és meg tudjuk ezt You fordítani let it go nagyon very gyorsan, fast. és el tudjuk engedni You're able to nagyon make gyorsan. distinctions very clearly. You do mistake. El tudjuk különíteni Mistake is ezeket a detected dolgokat. immediately. Hogyha hibát turn követünk, around akkor ezt fel tudjuk ismerni, and dealt és meg with- tudunk fordulni, Deal with és it tudjuk within oneself kezelni. rather than making a Leginkább story of whole magunkban group. Tudjuk ezt about kezelni, story. ahelyett, hogy kivetítjük ezt az egészet a It's csoportra. about your story. Hiszen and ez you're nem a csoportról szól, ez a responsible saját within yourself, történetünk not affecting általában. others. És Because if I ahelyett, have hogy a pain, másokat it's okay to have a pain, belevonnánk but I need to ebbe, deal with it, a saját not fájdalmunkkal affecting kell others with my törődnünk. Hiszen, hogyha fájdalmam van, Particularly akkor ezt nekem kell when I kezelnem, am pedig intent to másoknak. serve others. És főleg ez akkor érdekes, amikor valakit segíteni akarok, vagy szolgálni akarok. So service and spirituality. So Tehát a szolgálat és a spiritualitás. Amit szeretnék mondani, az, hogy sokan közületek rengeteg nagyon szép dolgokat csináltok, fantasztikus dolgokat, de amikor kihívásokkal küzdünk, ilyenkor, akkor próbáljuk meg ezt ne az egész csoportra kivetíteni, hiszen ez legtöbbször egy személyes dolog. És ha képesek vagyunk a bölcsességünkön és az együttérzésünkön dolgozni, és a személyes fájdalmunkon, ami természetesen megjelenik a másokkal való kapcsolatunkban, hogyha erre képesek vagyunk, akkor ez spirituális gyakorlás és szolgálat. Sometimes people can believe themselves they're doing the service work, but they never deal with their personal things. Sokszor az emberek azt gondolják, hogy valamilyen szolgálatot csinálnak, de nem foglalkoznak a belső dolgaikkal.
és sok jó dolgot csinálnak. És sokszor úgy tesznek, hogy azt csinálják, amit azt gondolják, hogy az embereknek jó. Lehet, hogy ez egy jó segítség, egy hasznos segítség, de én azt gondolom, hogy ez nem feltétlenül. Azzal kapcsolatban, hogy mi azt gondoljuk, hogy valakinek valami jó. So it's trying to see a little bit how you can enrich your service arról az oldalról tekinteni erre, hogy hogyan tudjuk gazdagabbá tenni a szolgálatunkat, hogy gyakoroljuk az együttérzésre bölcsességet, próbáljunk nyitottabbak lenni, próbáljunk gondoskodóbbak lenni. Hogyha ezek a minőségek jelen vannak, ismerjük fel, hogy jelen vannak-e, vagy nincsenek jelen, és egy pillanatra gondoljunk bele a saját életünkben. And also this kind of sense of like in Tibetan tradition, there's always this sense of humbling yourself. A tibeti tradícióban sokszor jelen taming van. your ego. There are many different ways people do that, like szerényesítése, vagy a szerénység és az egónknak a megzabolázása, az időseknek a tisztelete, a szüleink tisztelete, tanáraink tisztelete. There is some sense of higher, older, more experience, more knowledge. Hát ez irányul, ez a felfele, magasabb fele, a bölcsebb fele irányul. It seems like it shows some perspective, you know. The society today, the children's, it seems like they're not taught to. Tehát a tisztelet egy nagyon fontos dolog, és hogyha mondjuk a mai gyerekeket nézzük, akkor nem feltétlenül látom azt, hogy megtanítjuk nekik azt, hogy hogyan tiszteljenek másokat. Inkább az egót látom bennük, a büszkeséget, hogy én mit akarok. Ez nagyon-nagyon erős. Például az iskolákban. So I think that same kind of energy quality when we carry into in our adulthood and then és aztán visszük magunkkal ezt a fajta energiát, amikor felnőttek leszünk, és amikor segítünk másokat, akkor is jelen van ez az én érzés, és ez túlságosan erősen van jelen. És amikor ez túl erősen van jelen, akkor az valószínűleg nem segít. Ez egyáltalán nem segít. A good helper, a good service person. Tehát úgy érzem néha, hogy egy jó barát, egy jó segítő, egy jó szolgáló embernek olyannak kell lenni, aki látja, hogy ténylegesen látja, hogy mire van szükség, attól függően, hogy milyen pozíciója van. If it's a cook, maybe not.
Tehát, hogyha például egy elnökről van szó, akkor segítek nekik. Hogyha egy szakácsról, akkor nem biztos, hogy segítek. De hogyha például egy takarítóról van szó, akkor biztos, hogy nem fog neki segíteni. Hát én nem akarok edényeket mosni. Tehát egy belsőleg fakadó szolgálat, az azt nézi, hogy tudok segíteni. Egyáltalán hogy tudok segíteni bármilyen szituációban. Hogyan tudtok engem használni, kérlek, mondjátok el, hogyan tudok segíteni, hiszen boldog vagyok, hogyha tudok segíteni. És mindegy, hogy hogyan tudok segíteni, csak mutassátok meg, mit kell csinálni, megteszem. So I think that sense of not necessarily choosing specific things, but is able to say whatever I can be helpful. Tehát, hogy arra gondolok, hogy nem feltétlenül kell kiválasztani dolgokat, hogy miben segítünk, hanem egyszerűen csak oda kell állni és azt mondani, hogy mondjátok, miben kell segíteni. Ez sokkal szebb tud lenni. When you need me, I'm here. Vagy például barátként azt mondani egy barátnak, hogy bármiben van szükséged, én itt vagyok. Általában, amikor nincsen szükség segítségre, akkor mindenki segíteni akar nekünk ebben a társadalomban, de amikor segítségre van szükség, akkor valahogy mégsem kapunk segítséget. Ez nem igazán segítség, hiszen a segítség az, amikor akkor segítünk, amikor segítségre van valakinek szüksége van. Az a legszebb, amikor azok a jó segítők, amikor valakinek nincs szüksége segítségre, akkor szinte láthatatlanok vagyunk, és amikor pedig segítségre van szükségre, akkor megjelenünk. Ezek az igazi segítők. Hiszen a spontán dolgok a terességből jönnek. És amikor nincs szükség cselekvésre, akkor csak a tér van ott. Tehát mielőtt segíteni próbálunk valakin, akkor csak a teresség a legfontosabb. Nyitottak vagyunk, de mi nem csinálunk semmit. És amikor valamikor ténylegesen segítségre van szükség, akkor nyitottak vagyunk, és meglátjuk ezt, és ott vagyunk segíteni. És mindez ebből a terességből jön. Ez az egész ötlete az 5 bölcsességnek. Mert ez spontán módon jönnek elő a dolgok. A tökéletesség teste ott van, hiszen a teresség ott van. És a teresség csak akkor van jelen, amikor a fájdalmunk nincs jelen. A saját személyes problémáink nincsenek jelen. Amikor ezek nincsenek ott, akkor a teresség jelen van. És amikor a teresség ott van, akkor tudjuk, hogy mit kell tennünk. Érezzük, hogy mit kell tennünk. Remélem érthető, hogy mit szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani. Itt a spiritualitás és a segítség és a szolgálatnak a kapcsolatával. Igen, és akkor most egy pár kérdésre fogok tudni válaszolni. Ez a kérdés az, hogy Rinpoche tudná segíteni abban, hogy hogyan tudjuk magunkat nyitottabbá tenni, és hogy hogyan lássuk meg azt, hogy mire van szükség. Tehát, hogy hogyan tudjuk a fájdalmunktól megszabadulni, hogyan láthassuk azt, hogy kinek mire van szüksége, másoknak mire van szüksége. Ez a kérdés. Hát tulajdonképpen egész idáig erről beszéltem, de most csak neked meg fogom ezt ismételni. Nagyon boldogan beszélek erről még egy kicsit.
Tehát gondoljunk magunkra egy konkrét szituációban. Nézzünk magunkra egy konkrét szituációban. Amikor konfliktusban vagy kihívásban vagyunk, akkor azt próbáljuk meg úgy átélni, hogy ez rólunk szól, és nem a csoportról. Mert nagyon gyakran, sőt legtöbbször, ez nagyon nehéz elfogadni. Tehát a legtöbbször rólunk van szó, és hogyha meglátjuk azt, hogy ez rólunk szól, ez az adott probléma, akkor vajon látjuk-e azt, hogy fel tudjuk-e ezt dolgozni, tudunk ezzel valamit kezdeni ezzel a szituációval. Ugye már sokat beszéltem az előző webcastokon ezekről is, például vegyük be a 3 értékes pirulát, találjuk meg a belső terességet, a tudatosságot, és aztán ezeket a fájdalmakat ebben a helyzetben meg tudjuk kezelni. És amikor ezt megtesszük, és ezek a felhők eloszlanak, és süt a nap, mert magunkban akkor sokkal tisztában látunk dolgokat. És amikor már felteszed ezt a kérdést, már eleve benne van, bele vagy már ebben a folyamatban. Hiszen nem feltétlen teszik fel a kérdést, ezt így, ahogy te. Hiszen ha már így teszik fel a kérdést, hogy nekem mit kell tenni, már jó úton jársz, mert sokan azt mondjuk, hogy én tudom, hogy mi kell a gyerekeimnek, tudom, hogy ennek vagy annak mi kell. És sokszor nem látjuk azt, hogy magunkon kell dolgozni. De amikor azt látjuk, hogy szeretnék segíteni, szeretném látni, hogy hogyan tudok segíteni ezen a dolgon, akkor ez már egy nagyon fontos dolog. Tehát azt gondolom, hogy mivel ezt a kérdést feltetted, már eleve jó úton jársz. A kérdés az volt, hogy hogyan tudok dolgozni olyan emberekkel, akik brutálisak, vagy ilyen energiavámpírok. Nagyon nehéz ilyen emberekkel együtt dolgozni. A válasz az, hogy hát ugye ez is elhangzott, már szó volt róla, hogy az emberek könnyen gondolhatják azt, hogy ez nem rólam szól, hanem másról, hiszen azok az emberek brutálisak például. De ha belenézzünk magunkba, akkor láthatjuk, hogy mi kreáljuk ezeket az embereket. Ez a kollektív megnyilvánulás a félelemnek. Tehát bizonyos szinten ezeket az embereket is felelősek vagyunk. Nem mondhatjuk azt, hogy mindannyian tökéletesek vagyunk, de van egy ember a csoportunkban, aki nem az. Ez nem így van, hiszen egymásra hatással vagyunk, és egymásra hatásak vagyunk. Tehát, hogyha képesek vagyunk, hogy valakit létrehozunk, egy ilyen embert kollektív módon, akkor képesek vagyunk a saját békénket is ebbe az emberbe átültetni. De biztos vagyok benne, hogy találsz erre valamilyen megoldást. Very good question. A kérdés az volt, hogy nagyon sok ember próbálja folyamatosan ilyen nappal segítségemet igénybe venni, és kezdek ezzel kapcsolatban elfáradni. A válasz pedig az, hogy én is ezt csinálom, mert én is tanítok, és ha nincs elég energiád, úgy lehet, ha nincs elég energiád, akkor nem menj közel az ilyen emberekhez, hanem egyszerűen csak tűnj el. Ne jelenj meg, hanem tűnj el. Például kapcsolt ki a telefonodat, vagy legalább csendesítsd le.
Lehet, hogy nem a legjobb, de így is meg lehet, ez is egy megoldás, lehet, hogy nem a jobb megoldás. A másrészt viszont jó, hogy ha tudatosak vagyunk az ügyben, hogy mit tudunk csinálni, mit szeretünk csinálni, és mire vagyunk képesek, és hogyan tudjuk ezek által segíteni az embereket. Például, hogyha valaki nagyon jó a kompjúterekben, és azt mondja az ego magunknak, hogy a konyhában akarok segíteni, de mi nem értünk a konyhában való segítséghez, akkor nem menjünk a konyhába. Semmiképp sem menjünk a konyhába. Biztosan jó az a szándékunk, de nem menjünk olyan területre, ami nem az asztalunk. Tehát csináljunk olyat, amit szeretünk csinálni, könnyű csinálni, szeretnénk ezt csinálni, és van energiánk is ezt véghez vinni. Hogyha megvan ez a kombináció, akkor ez egy jó dolog. Tehát például van nekem egy tanárom, valakik azt mondják neki, hogy hát már nagyon öreg vagy, hát hagyd abba a tanítást. És azt mondja, hogy hát hogy hagynám abba a tanítást, hát az energiát ad nekem. Hát tanítani akarok, és tanít is. Mert ez az, amit szeret. És nem elveszi az energiáját, hanem hogy ad neki energiát, éppen hogy ad neki energiát. Tehát azért, mert valamit csinálunk, az nem azt jelenti, hogy elvesszük mindenképpen az energiát, elveszítjük, hanem vannak olyan dolgok, amik energiát generálnak nekünk. Tehát csináljunk olyan dolgot, amire születtünk, ami gazdagít minket, amit szeretünk csinálni. Találjuk meg ezeket a dolgokat, és ne menjünk bele ezekbe a sztoriba, hogy mindent meg tudunk csinálni. Mert valaki azt mondja, hogy nem tudunk valamit megcsinálni, akkor ne érezzük úgy, hogy jó, hát én igazán akartam segíteni, de hát itt elutasítanak engem. Tehát először is nem másoktól várjuk az elutasítást, hanem utasítsuk el magunkat, és valóban csináljuk azt, amihez valóban értünk. A kérdés az, hogy ha valakit megítélünk, akkor nem tudunk neki segíteni? Tehát az ítélkezésről van szó. Tehát, hogyha megítélünk valakit, akkor az vajon elvág minket attól, hogy segítsünk neki. Hát általánosságról beszélünk, akkor azt gondolom, hogy igen, ez így van. Tehát egyrészt nekünk, emberi lényeknek nagyon nehéz nem megítélni másokat, mert ez nagyon automatikusan van. Mindenkiről van valami véleményünk. De ez egy nagyon fontos dolog, hogy amikor ezt csináljuk, akkor ezt ismerjük fel. Hoppá, éppen most megítéltem valakit. És ezt azért tettem, mert az ember valamit mondott, vagy valahogyan mondott. Ezt ismerjük fel. És hogyha felismerjük azt, hogy most valakit megítéltünk, akkor már is nyitottabbak lettünk. Akár annak a személy, akár a személy felé. És legbelül egy ima. Regardless of their appearances, I wish to know this stranger, drunk, dangerous looking person in the street. Legbelül akár kívánhatjuk azt is, hogy akár még egy részeg embert is az utcán, vagy egy csövest is igazán szeretném megismerni, és nem megítélni, és hogyha erre rájövünk, akkor ez egy nagyszerű dolog. Nem ítélkezni nagyon nehéz, de ha már ítélkezünk, akkor próbáljuk magunkat elkapni.
So a sense of how to recognize or be aware of a collective purpose in the spiritual community. In a tudunk rájönni. Okay, in its general example. Yeah, of course, if you look at általánosabban hogyan tudunk rájönni arra, hogy mire van másoknak szüksége, egy csoportnak szüksége, akár spirituális vagy más csoportnak. Tehát ha bármilyen szituációra ránézünk, és ez már a válasz, ha ránézünk mondjuk egy csoportra, akár egy szervezetre, mindig van egy misszió, mindig van egy cél. Tehát valószínűleg, amikor beléptünk ebbe a szervezetbe, valószínűleg azért tettük, mert hogy hasonló elképzelésünk vagy célunk volt ezzel a szervezettel. Hogyha így érezzük, akkor mindig kell emlékeznünk arra, hogy ez a fő cél. Tehát bármit is csinálunk, akkor próbálunk meg ezt úgy tenni, hogy ezt a kollektív, ezt a közös célt próbáljuk segíteni. És sokszor itt az egónkat el kell engednünk. Tehát sokszor egyet kell értenünk olyan emberekkel, akiket nagyon nem szeretünk. De hogyha ez a közös célt szolgálja, hiába nem szeretjük ezt az embert, akkor szükségünk van az erőre, hogy egyet értsünk ezzel az emberrel. És aztán egyet értünk vele. És tiszteljük ezt az embert. Sok esetben ilyenkor bejön a fájdalmunk, a saját fájdalmunk, abban, hogy a közös célt lássuk, és ezt fel kell ismernünk. És hogyha ezt felismerjük, akkor ez egy jó dolog. És sokszor imádkozunk, és például én is sokszor imádkozom, hogy segíts abban, hogy felismerjem ezt. Tudom, hogy mit akarok, de a saját fájdalmam közbeszól. Tehát kérek erőt ahhoz, hogy meg tudjam csinálni azt, amit meg kell csinálnom. És ne legyen a saját fájdalmam gátja ennek. És sokszor imádkozom, és imádkozunk ezért. Hiszen sokszor látjuk, hogy mi az, amit tennünk kell, és képtelenek vagyunk megtenni ezt. Ezt fel kell ismernünk. Fel kell ismernünk. Beszéljünk róla, ismerjük fel, csináljuk a webcastokat, és emlékezzünk ezekre. Nagyon remélem, hogy segített ez a webcast most mindenkinek, és nagyon remélem, hogy sokan fogunk másokért tenni. És ezt ne felejtsük el, hogy az a munka, amit végzünk másokért, ez a saját spirituális fejlődésünkről szól, hiszen olyan sok időt, energiát teszünk ebből, hogy ez saját magunkat is kell, hogy segítse. Tehát itt nem csak a mások segítségéről van szó, hanem saját magunk segítéséről is szó van. Tehát például, amikor guru jogát csináljuk, azt mondjuk, hogy Mester, segíts, hogy felismerjem önmagam. You know, he's saying, it just shows you exactly, you can feel your pain and anger and frustration. Aztán mondjuk, hogyha a szervezetben ott vagyunk, és érezzük a fájdalmat, és azt a rengeteg sok problémát, akkor ezt akár meg is köszönhetjük. So thank you for, this is my opportunity. Hiszen, hogyha van a szervezetben egy ilyen ember, aki irányába ezt érezzük, akkor köszönjük ezt meg. Hiszen hogyha ezt felismerjük, és ezen túl tudunk lépni, akkor ez spirituális fejlődés. És nem mondom azt, hogy a formális gyakorlás nem fontos, de nagyon sokszor ezek az informális szituációk sokkal nagyobb fejlődést jelenthetnek, mint egy passzív üldögélés. Mert hogy igazából, amikor passzívan ülünk, akkor nem zavar minket semmi, csak egy-két szúnyog, vagy hogy nincs megfelelő levegő, vagy csak meleg van, stb. De az informális
they keep on reminding, and you have to remember that, right? helyzetekben, Okay? pedig So tudjuk I think, magunkat emlékeztetni, just hogy few nőnünk kell, announcement or few és gyakorolnunk informations kell. here. No, és Those you akkor are egy-két listening to the webcast bejelentést first time, as you know, szeretnék mondani. this Aki most webcast először is ongoing hallgatja every ezt a second webcastot, Saturday of the month. akkor azoknak elmondom, hogy Well, minden it's a hónap free monthly második live szombatán webcast. There's a történik discussion ez a forum webcast, that you can share your own experiences and thought and help és others. ezen itt And van egy or fórum, amivel get meg help tudjuk by osztani being egymással participating a and tapasztalatainkat, listening to others' experiences. There is a és recorded meghallgathatjuk webcast, másoknak so some of you have tapasztalatait. missed this or És vannak ugye az előző webcastoknak a felvételei, hiszen mindegyik felvételre kerül, tehát meg tudjuk ezeket nézni a neten, ha mi vagy barátaink ezt nem látták, akkor ezt meg lehet hallgatni. Vannak MP3 audio felvételek is, ezeket le tudjuk tölteni, és ráadásul írott anyagok is vannak, ezek mind elérhetők mindenki számunkra is, meg mindenki más számára is. És a következő élő webcast, ez június 11-én lesz majd. Erre mindenképpen emlékezzünk. És aztán, mint ott látjuk, legalább az a www.ligminchalearning.com. Ez egy olyan weboldal, ahol nagyon sok egyéb információt találunk, és hogyha valaki valamit meg szeretne osztani másokkal, ezt itt meg tudja tenni. És akkor van egy másik bejelentésem is. I'm assuming the police putting up on the screen as I'm saying it. So it's the healing itt szintén láthatjátok ezt a képernyőn. So this is a 3-week online workshop. This is not a live. Egy 3 hetes online workshop kezdődik el. Ez nem élő workshop lesz. Ez július 9 és 31 között lesz majd elérhető. And it will be 3 week long, and through the glide wing, and it's free for everybody. And I will also participate in that as much as I can. We have some senior students who will participate, help. And so this is. És én is ebben részt veszek, illetve tanítványaim is részt vesznek ebben. És ez a fizikai és érzelmi fájdalmakra vonatkozik majd, és hogy hogyan kell ezekkel a fájdalmakkal dolgozni a belső menedék gyakorlatokon keresztül. Tehát ez arról szól, hogy hogyan tudjuk ezt kezelni, hogyan tudunk ezen túl lenni. Csináltunk pár tesztet, és azt mondják az emberek, akik ebben részt vettek, hogy 60-70%-kal csökkent a fájdalmuk, bizonyos fájdalmuk, sőt olyanok is vannak, akik azt mondták, hogy elmúltak a fájdalmaik, bizonyos fájdalmaik, illetve olyat is, hogy együtt tudnak élni sokkal jobban ezekkel a fájdalmaikkal. Tehát, hogy mindenkit biztatnék arra, hogy vegyenek részt ezen a workshopon. És arra is biztatnék mindenkit, hogy hozzon mindenki magával, még minél több embert, akár 5-10 embert is, hogy minél többen legyünk. Because it's free, we have a lot of people doing a lot of work to create this, and even the research team is doing, like igaz, hogy ez ingyenes, de nagyon sok ember dolgozott ezzel, nagyon sokat, hogy ezt létre tudjuk hozni. Putting their own money to do these things, and so what we are asking for people is that tehát amit szeretnénk az emberektől cserébe kérni, az az, hogy legyenek elkötelezettek a gyakorlatok iránt, és ez leginkább mindenkinek magáról kell, hogy ez szóljon. És főleg azért, mert itt van ez a nagyszerű kiber szanga segítség, és tulajdonképpen tekinthetünk erre arra, hogy 3 hétig ez egyfajta saját magunknak szóló gyógyítás.
So we very much encourage that. I hope that you will able to participate. Tehát nagyon remélem, hogy mindenki részt tud, de minél többen részt tudtuk ebben venni, és ez most nagyon izgatott vagyok ezzel kapcsolatban. Úgyhogy akkor mára ez lenne a webcast, úgyhogy mindenkinek szeretném megköszönni, aki ezen munkálkodott, kifejezetten a svájci szolgálatnak, megmutatom a képüket. Nagyon sokat segítettek abban, hogy ez a webcast létrejöjjön, és most mindenkit megmutatok. Köszönöm szépen mindenkinek. És akkor most a felajánlás következik. A három kapun át felhamozott tiszta erényeimet felajánlom a három birodalom lényei javára. Tisztuljunk meg a három felgyülemlett méregtől, és gyorsan érjük el a tökéletes felébredettség három testét. Köszönöm szépen, és mindenkinek szép estét!